Sziasztok, én Markó Rebeka vagyok, és elérkeztünk a következő videómhoz, ami a címből láthatóan egy nagyon érdekes videó lesz. Ezt a videó ötletet nem én találtam ki. Valamelyik lányvomba ajánlotta nekem valamelyikőtök, és nagyon-nagyon megörültem neki, mert soha nem jutott volna eszembe ilyet csinálni. De hála nektek, mindig vannak újabbnál újabb és jobbnál jobb ötletek, úgyhogy a mai videómban a bénábbik kezemmel, tehát a bal kezemmel fogom elkészíteni a sminkemet. Az elkövetkezendő pár hétben több kihívásos videóm is lesz szerintem, mindegyik smink kategóriában, viszont úgy éreztem, hogy ez lesz a legviccesebb ezzel kezdeni, úgyhogy vágjunk bele, kikészítettem magam elé mindenféle terméket, és még nem tudom, hogy mit fogok csinálni, de az biztos, hogy csodálatos lesz, úgyhogy szerintem vágjunk bele. Mivel az arcom természetesen már hidratálva van, így az első lépésem az egy primer lesz, Karaja Instant Glow primere, és nyilván lesznek olyan lépések, bár mondjuk talán ez az egyetlen, amit két kézzel fogok csinálni, mert normál esetben is két kézzel csinálnám, viszont a bal kezemmel nyomom ki egy olyan másfél pumpát körülbelül, és lássuk. Remélem nem lesz olyan, hogy valamit véletlen a jobb kezemmel csinálok meg, és nem veszem észre, de ha mégis, akkor nagyon figyeljetek egész végig, és szóljatok, hogyha valamit elrontottam. Jój! Soha nem csináltam ilyet! Könyörgöm! Nagyon durva! Oké. Alapozó. Karaja Skin Velvet. Szivacs Beauty Blender. Most úristen. Oké, normál esetben a jobb kezemmel teszem ki, akkor most mindent fordítva fogunk csinálni. Szivacsra kihúzok egy hát ilyen kis spatulányit, és elkezdem szépen eldolgozni. Nem nagyon gondolom, hogy fogok kommentelni, mert igyekszem oda koncentrálni arra, hogy mit csinálok, és hogy minél elviselhetőbb sminket készítsek. Ha van kedvetek egyébként kipróbálni nektek is, hogy milyen a bénábbik kezetekkel sminkelni, akkor a végeredményről készítsetek egy képet, és tegyétek ki sztoriba, és jelöljetek meg, mert nagyon szeretném látni, hogy én vagyok béna, vagy mindenkinek ugyanígy megy. Annyira esetlen érzés, te jó ég! Olyan, mintha nem érne el a kezem a másik oldalra, hát rendesen meg kell fogjam. Alulról tartom a kezem. Megölcsöltek az ujjaim! Ha jól sejtem, kelleni fog még egy kevés. Ide. Ide. Hú, talán az első és a legkönnyebb lépés volt, és már most nehézségekbe ütköztem, úgyhogy alig várom a továbbiakat. Következő lépés, korrektor. A szemem alatt mindenképpen fog kelleni. Miért van az, hogy amikor felteszem az alapozót, mindig olyankor kell tüsszentenem, mindig olyankor kezd el viszketni minden? Előre érzem, hogy annyira ki fogom magam röhögni vágás közben, amikor látom, hogy milyen fejeket vágok, ahogy koncentrálok. Második lépés is kész. Most jöhet a fixálás. Annyira természetellenes. A jobb kezemet közben feszülten tartom. Azt hiszem, ezzel a részével is megvagyunk.
Következő lépésként jöhet a bronzosítás és a kontúrozás. Első lépésben ezzel a nagy szefórás ecsettel fogok bronzosítani. Wow. Igyekszem hasonló mozdulatokat csinálni, mint hogyha jobb kézzel csinálnám. Egy nagyon picit megpróbálok ráerősíteni egy kis kontúrral. Megpróbálom eldolgozni az élesebb vonalakat, ugyanis vannak bőven. Jaj! Nagyon gyorsan közeledünk a szemem fele, amit nem szeretnék elérni. Következő lépésként jöhet egy kis pirosító, bal kézzel. Figyelek, figyelek. Megvan. Nem is rossz. Eddig legalábbis. Szerintem az alapommal elégedett vagyok. Körülbelül. Ha jól gondolom, akkor nem felejtettem ki semmit, úgyhogy sajnos eljött az a rész, amikor meg kellene csinálni a szemöldökömet. Úgyhogy az ecsetem előkészítve, a szemöldök pomád előkészítve. Lehet még valahogy húzni az időt? Még átfésülöm inkább a szemöldököm előtte. Egy kicsit. És akkor kezdjük. Tehát nagyon, próbálom megmutatni inkább, nagyon kicsit használok belőle. És ugyanúgy csinálom, vagy próbálom csinálni a szemöldökömet, mint ahogy normál esetben csinálnám. Először az aljával kezdek, megpróbálom kihúzni a végét egy kicsit, nem olyan nagyon. Utána alul. Ups, ez nagyon-nagyon sok lett. Ez nagyon sok. 3 hours later. Szerintem ezt most itt kell abba hagyni, mert ennél jobb nem nagyon lesz már. Azt hiszem, igen. Ott kellett volna abba hagyni. Oké, ez így marad. Következő lépésként akkor jöhet a szemsminkünk. Most az ujjammal fogom felvinni a P. Louis bázisomat, azt hiszem, kicsit többet nyomtam, mint kellett volna. Úgy forgatom a fejem, mint egy macska, komolyan. Néha így észreveszem magam. És a mai sminkhez James Charles Sor Morphe palettet fogom használni. Na nézd meg! Megpróbálok olyan színeket választani, amivel annyira nagyot nem tudok hibázni, úgyhogy egy barnás, aranyos sminket fogok csinálni. Valamiért úgy érzem, hogy nem fog rajtam maradni túl sokáig ez a smink, hogyha minden elkészül. Első lépésként ezt a színt fogom felvenni, utána a mélyítő vonalamba ezt a barnát fogom először tenni, utána valószínű, hogy ez fog következni. Külső sarokba ezzel a kettővel fogok dolgozni, és valamelyik arany vagy bézs színt fogom feltenni egy kis csillogásért. Úgyhogy első lépésként ezt a halvány kis barack rózsaszínt elkezdem feltenni a szemhéjamra. Most jött ez a barna, ami egy kicsit segíteni fog, remélem itt
összehozni a dolgokat. Mélyítő vonalam felé kezdem el felrakni, és valami szép átmenetet megpróbálok ide csinálni. Csak hogy tudjátok, még mindig tartom a jobb kezemmel a bal kezemet. Áú! Olyan random mozdulatokat csinál a kezem, amit egyáltalán nem akarok. Eddig nem annyira rossz. Jöhet egy még sötétebb barna, és csak a külső oldalra próbálok meg koncentrálni. Oké. Haladunk a vége fele. Lassan, de biztosan. Jöhet a következő szín. Nem fog rá fókuszálni, mindegy. Sötét barna. Csak ide. A külső V-be. Annyira szeretném egyébként mondani is, hogy mit csinálok, megmutatni is, de olyan szinten koncentrálok, hogy ezt elképzelni nem tudjátok. Nem biztos, hogy nagyon szeretném tovább bántani egyébként a felső személyemat, mert meglepő, de annyira nem tűnik rossznak, és attól tartok, hogy ezen csak rontani tudnék, ugyanúgy, mint az előbb a szemöldökömnél. Úgyhogy a két középső barnát, amit használtam, most abba nyúltam, és az alsó szemhéjamat is egy kicsit beárnyékolom. Szerintem egész eddigi életemben nem nyúltam bele annyiszor a szemembe ecsettel, mint ahányszor most sikerült ez alatt a rövid idő alatt, hogy felvigyem az alsó szemhéjamra a sminket. Váltok egy kisebb ecsetre, és a sötét barnával csak a külső harmadba, külső felébe az alsó szempilla tövemnek teszek egy keveset, nem kinyomva a szememet közben, és akkor jöhet a kis csillám, ezt pedig a belső félbe, egy harmadba fogom tenni. Amúgy nem nézett volna ki rosszul, hogyha matt lenne az egész. Lehet, nem kellett volna. Na mindegy. És a kis ujjammal a két világosabb highlighter színből veszek fel, és csak a sarokba teszek belőle. Ez viszont szép. Jöhet az igazán nehéz rész. Amit ha igazán őszinte szeretnék lenni, akkor elmondom nektek, hogy ki akartam hagyni egy az egyben. De úgy gondoltam, hogy ez lesz az igazán vicces része ennek a videónak, úgyhogy most következhet a szemhétus. Természetesen maradunk az ecsetes, tégelyes verziónál, mert ezzel még akár lehet is egy kis esélyem. Behelyezkedek a tükörhöz, hogy mindent lássak. Kár volt. Veszek fel az ecsetem mindkét oldalára egy keveset, és ezt a kezemen le is húzogatom, hogy ne legyen túl vastag. Rajta a termék, úristen! Először innen, közelebb kell hozni. Alulról kezdek, és végigmegyek a szempilla tövemen, vagyis hát nem végig, középig. Úristen, de béna vagyok. Jobb kézzel se tudok tust húzni, ne vicceljetek, nem hogy bal kézzel. És megpróbálom követni. Az alsó szempilla vonalam vonalát. Talán valami ilyesmi. Hát ez elképesztően szörnyű. Hogy kell bal kézzel tartani? Segítsen valaki. Nem merem tovább csinálni. Így se szép, de ha tovább csinálom, még rosszabb lesz. És ez elvileg a könnyebb oldal volt. Ugyanazt csinálom, mint az előbb. Felvettem a kezemre. És akkor... Úristen!
Á! Végem. Kezdek pánikolni. Semmi baj. Megoldjuk. What? Ez nem rossz! Te jó ég. Nem baj, majd mindjárt elrontom. Vagy mégis rossz lett. Jó? Hát ez... fantasztikus. Az előbb, amikor azt mondtam, hogy lehet, hogy nem is lett rossz, akkor tévedtem. És kezdjem el javítgatni. Akkor csak rosszabb lesz, nem? A válasz rád, de. Úgyhogy megint csak nem kellett volna hozzányúlni. Jöjjön a szempilla spirál. Ha eddig nem nyomtam ki a szemem, akkor most jön az az idő. Hogy kell fogni? Így. De hát itt nem férek oda. Majdnem sikerült összekedni az arcomat egyébként. Azt hiszem, hogy ezzel is megvagyok. Elfelejtettem a szemöldökömre rakni fixáló zselét. Ups. Azt a mindenét. Már csak két lépés van hátra. Az egyik a highlighter, amit nem gondolom, hogy túl nehéz lenne, úgyhogy ecset. Pindur Pandúros Rose Gold Highlighter. Ebből úgyse baj, ha több megy. Itt az elhelyezéssel vannak problémák, de a mennyiség az tökéletesen megfelelő. És végül, de nem utolsó sorban, egy kis rúzs. Szóval, vonalon belül maradunk, és akkor nem lehet baj. Vonalon belül maradok, és nem lehet baj. Vonalon belül maradtam, és olyan szörnyű lett. Ha látnátok közelről, ilyen cikcakos az egész. És a mai napon Commando Velvet rúst fogom feltenni. Kihagyhatatlan. Nem is találom el az arcom. És akkor ezzel az utolsó lépéssel elkészült a sminkem, amit teljesen balkézzel készítettem el. Összességében nem lett olyan rossz. Tudna sokkal rosszabb is lenni, de tudna sokkal jobb is lenni. A két dolog, amit a legszörnyűbbnek tartok, a szám és a szemhéjtusom. Az összes többi mondjuk úgy, hogy elhanyagolható hibákat vétettem. Talán. Remélem, hogy tetszett nektek, hogy egy kicsit másféle videóval jöttem nektek. Igazából nekem nagyon bejönnek ezek a kihívás videók, és nagyon régóta szerettem volna már csinálni, úgyhogy ha van bármi más ötletetek, hogy milyen kihívást lehetne csinálni, akkor azt a komment részlegben mindenképpen írjátok meg nekem, és hogyha tetszett a videó, akkor dobjatok rá egy hatalmas lájkot, iratkozzatok fel, ha még nem vagytok, nyomjátok be a kis csengő ikont, hogy mindig kapjatok értesítést, hogyha töltöm fel nektek az új videókat, és természetesen kövessetek Instán is, napról napra aktívabb vagyok, úgyhogy most is van egy csomó új képem, ha lemaradtatok volna, akkor lájkoljátok azokat is. Ne felejtsétek el, hogy a Brodapest minden vasárnap 14:00-kor jön egy új résszel nektek, az elsőt nagyon szerettétek, úgyhogy nagyon szépen köszönjük nektek, hogyha lemaradtatok, akkor azt is pótoljátok be. Még egyszer nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltatok velem, a következő videómban találkozunk. Sziasztok!